Nem én, a másik a felelős, ő a hibás, majd ő megoldja. Csábító egy ilyen élet, hiszen annyival könnyebbnek tűnik, mint felelősséget vállalni magunkért, a döntéseinkért és a társadalmunkért. Ahhoz, hogy megértsük az egyéni felelősségvállalás tartalmát és fontosságát, induljunk ki a hiányából. Vegyük sorra, milyen következményei lehetnek, ha hárítjuk a felelősséget. Boldogtalanná tesz. Magadat megváltoztathatod, másokat nem. Amíg másokat hibáztatsz a saját problémáid miatt, addig nem lesz változás körülötted. Ez csak frusztrációt okoz. Azonban amint a tettek mezejére lépsz, és megkeresed, te mit tehetnél a változás érdekében, már is a saját kezedben tudhatod az életed irányítását és a boldogságodhoz vezető ajtó kulcsát. Mahatma Gandhi így fogalmazta meg. Legyünk mi a változás, amit látni akarunk a világban. Elveszítjük az önbizalmunkat. Rengetegen küzdenek azzal, hogy nincs önértékelésük. Tanfolyamokon, könyvekben, pszichoterápiákban keresik, de nem fogják megtalálni. Honnan is lenne önbecsülése, magabiztossága annak, aki elvégzi a mások által rárót kötelező minimumot, de kerüli az önként vállalt cselekvést? Ha önbecsülésre vágysz, vállalj felelősséget. Más is becsülni fog érte, és te is önmagadat. A sikerek összeadódnak, jogos magabiztossággá sűrűsödnek, hisz te már nem csak sejted, hanem tudod, hogy mire vagy képes. És ez a csendes magabiztosság az az erő, amit nem kell fitoktatni, mégis vezetővé tesz, mert szívesen követnek. Elveszíted az önállóságodat. Ameddig másra bízod a felelősségvállalást, addig függsz. Az önállóságod abban áll, hogy mit képviselsz a világban, mi az, amit csak te tudsz hozzáadni. Az önállóság a vállalt felelősségeinkből épül fel, mint egy baráti közösség szervezése, vagy ilyen, ha építő érvekkel hatsz másokra, ha te hajolsz le azért a szemétért, vagy pusztán eldöntöd, hogy a te példád a tartást, a pontosságot, a nagyvonalúságot, netán a lovagiasságot erősíti a világban. Annyira vagy felnőtt, amennyi személyes felelősséget vállalsz. Ki kell kerülnöd anyád, apád árnyékából, és önállóan a kezedbe kell venned a sorsod irányítását. Majd képessé kell válnod másokért is felelősséget vállalni, egy következő generációt elindítani, egy nemzetben gondolkodni. És ez nem a felnőtt lét maximuma, hanem a minimuma. Ma már egyértelmű, hogy csak egyenként lépve lehet megtartani és ellenőrizni a szabad világot. A mi szabadságunkat is, ami ma már annyira természetes, hogy azt hisszük, ami kivont kardunk nélkül is megmarad nekünk örökre. Pedig nem elég, ha hátradőlve mástól reméljük, hogy majd tesz. Ébresztő! A te felelősségedre is szükség van. Ne hagyjuk, hogy a Netflix, az Insta, a YouTube vagy a gamerlét bárgyúvá tegyen, elszakítson a valóságtól, és kivonjon a jövő alakításából. Én emlékszem, amikor rádöbbentem, hogy rajtam múlik az életem, sőt a világ, amiben élek. 1989-ben volt, amikor megszűnt a kommunista elnyomás. Addig börtön és munkatáborba deportálás, jobb esetben rendszeres gumibotozás járt azért, ha véleményem volt, ha utazni akartam, ha külföldiekkel érintkeztem, vagy ha csak az igaz információkra vágytam. Amikor felszabadultunk a marxista diktatúra terrorja alól, tudtam, hogy a világot többé nem bízhatjuk másra. Éreztem, hogy mostantól kötelességem ismerni a vezetők erkölcsi hátterét, a rólunk szóló terveiket, értenem kell a szavak mögötti igazságot. És ami még fontosabb, tudtam, hogy nekem is saját tervet kell kovácsolni arról, hogy milyen jövőt, rendszert, államot, gazdaságot és benne milyen családot, feleséget, életet akarok. Normális, hogy a saját világképemért küzdök, és ettől kezdve mindig ahhoz választok vezetőket és társakat. Azokat támogatom, akik az én tervemet segítik. Világkép és elfhű cselekvés. Ezt nem adom fel soha. Melyek tehát az első lépések ahhoz, hogy saját kezedbe vedd az életed? Nézd magadba, ne keresd kifogásokat. Tájékozódj és bíz magadban. A világ sorsa éppen olyanok kezében van, mint te. Dönts, cselekedj, minden nap állj bele abba, amit eléd rak az élet. Csak az nem téved, aki nem csinál semmit. Tegyél, és a tévedsz, javítsd ki. Nem a tökéletesség a lényeg, hanem a tökéletesedés. És legyél büszke mindarra, amit te teszel a világ változásáért. Én erről nem csak beszélek, hanem élem is. Mottomként szolgál Bethlen Gábor erdélyi fejedelem gondolata: nem mindig lehet megtenni, amit kell, de mindig meg kell tenni, amit lehet. Én ezt követem. Vágj bele te is. Hajrá együtt. Bedő Imre, a Férfiak Klubja alapítója az Axiomán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.